Sziasztok! Nem olyan régen tettem közzé bármit is most így a Facebookon, illetve az Instagramon bejegyzés, és most arra gondoltam, mi lenne, hogyha egy videót készítenék. Őszintén bevallom, nekem ez most nagyon kényelmetlen, mert sose csináltam, vagy amikor csináltam is elakadt a szavam, azért most is elakadt, csak azt nem láttátok, vagy látni fogjátok, de majd lesz valahogy. Szóval belevágtam ebbe, és ez nagyon hozzájárult az is, hogy találkoztam olyan emberekkel, akik segítettek abban, hogy merjem vállalni a hangomat, még akkor is, hogyha most elsőre nem is olyan tökéletes, nem is olyan folyékony, és lehet, hogy egy kicsit nem lineáris a történet követése. És tudjátok mit, ez nagyon-nagyon jó dolog. És ahányszor újra próbálom, erre egyre jobban kedvelem ezt az egészet. És nagyon sok mindenre rávilágított ez, hogy igenis akkor is merjük vállalni magunkat, hogyha a legrosszabb paszba vagyunk. Ugyan emberek vagyunk. Mindenki. És attól nem vesz le az értékünkből, hogy most nem úgy sikerültek a dolgok, ahogy elterveztük. Sajnos az én életemben is, és más életében is van olyan, aki tényleg okosabb, és meg tudja mondani, mit kéne csinálni, úgyhogy nem is látja a dolgok hátterét. És anélkül mond tanácsot. És én is beleestem ebbe a csapdába, hogy inkább elzárkóztam az emberektől, mert folyton csak azt hallgattam, hogy jaj, nem így kellett volna, már rég kész lett volna, hogyha úgy csináltad volna, akkor már meg lett volna, meg egyáltalán minek vágsz be ebbe az egészbe, meg hogy ez túl nagy, meg még nem értesz hozzá, és így az embernek úgy el tudják venni a kedvét, főleg akkor, amikor mer nagyobbat álmodni, mint néha ez a valóság. És nekem ez a valóság, amit most itt csináltam, de most elkezdett ez is egy kicsit megállni az utóbbi időben, és ezt nagyon a szívemre vettem, mert azt éreztem, hogy csak ebben vagyok jó, és hogyha ezt csinálom, akkor ez az érték, ami bennem van, hogy mindent megoldok, mindent gyorsan beszerzek, mindent megtalálok, amit szeretnék, és pont amikor ez leállt, akkor ez nekem egy törés volt, mert ebben mértem az értékemet, nem csak a mértékemet, és folyton azon agyaltam, hogy basszus, én senki vagyok, senki vagyok enélkül, ha nem csinálom, ha nem pörögnek a dolgok. És nem láttam meg azt, ami igazán van bennem, és nagyon-nagyon hálás vagyok azoknak az embereknek, akik ezt a videózást kezdeményezték. Hogy igenis több van bennem, nem csak az, aki pörög 1000 fokon, vagy néha 10 000 fokon, hanem aki néha csak vicces dolgokat mond a videóban. Például volt egy ilyen, hogy készítettem a videót a Marina parton, és akkor így bemondtam, hogy egyébként itt a Duna, egyébként itt egy festmény van, amit hát én álmodtam meg. És ez annyira emberi az egész, hogy nem csak azunk, amit megteszünk, sajnos én ebben nagyon beleestem ebbe a hibába, mert azt gondoltam, hogy ha minél többet teszek, meg többet bizonyítok, akkor nem majd kedvelnek, de nem. Még azért nehéz elfogadni azt, hogy vannak más képességeim, készségeim, ami így szerethetővé tesznek. De még én is csodálkozom, és még pistogok, mint pocok a lisztben, hogy tényleg nekem van ilyen. És ez egy varázslat most. Szóval én nagyon hálás vagyok azoknak az embereknek, akik így tényleg így motiválnak. Igazából nem is motiválnak, hanem csak a lényükkel hozzájárulnak, hogy igenis, nem az, hogy csináljam, hanem hogy ítéletmentesen közelítenek hozzám. És ez nem azt jelenti, hogy nem kell velem egyetérteni, de hogy ne ítélkezzünk már a másik felet, hanem muszáj. Mi abban a jó, azt nem értem. Szóval azt gondolom, hogy aki ítélkezik nagyon, és ez rám is vonatkozik, hogy önmagából ugye azt megveti és elutasítja. De mi kellene ahhoz, hogy magunkkal szembe se ítélkezzünk, hogy magunkkal szembe se
magunkkal szembe se alkalmazzuk ezt a könyörtelen mércéket, hanem egyszerűen megengedésbe legyünk és sebezhetőek. Ami nem könnyű mindig, de hát nem könnyű és nem kényelmes, de hogy mondtam, vagy nem ebben a videóban, hogy a kényelmetlen, amikor valami kényelmetlen, akkor kezdenek változni a dolgok. És most finoman szóval nagyon kényelmetlen ez a szituáció. És őszintén szóval lesz, ami lesz. Lehet, hogy megítélhet, igazából már így azt is mondom, hogy nem zavar, mert hogy annyit átéltem, hogy már nem nagyon tudnak így ügyet mutatni. Szóval örülök, hogy ez a csapat, és igazából nem csak egy csapat, hanem több ember is, hogy láthatatlanul ösztönzött engem arra, hogy igenis mutassam meg magamat. Még akkor is, hogyha most nem tökéletes a hajam, vagy az arcom, ami edzés után nem csoda. És hogy igenis nyissam ki a számat, mármint beszédre, nem másra. Remélem valamennyi sikerült átadnom a eléggé kicsit kusza gondolatvilágomból, és hozzájárulás voltam neked valamilyen szinten. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattál, vagy nem. Én további szép estét és csodálatos pünkösdi hétvégét kívánok mindenkinek.